Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Az idei angolestünkön elérkezett megint a május, újra itt vagyunk. Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm nagy tiszteletű Beszterczei András lelkész elnök urat közünkben, aki minden évben hűségesen látogatja az angolestünket. Nagy szeretettel köszöntöm Mihalina László urat, a Mezőtúri Református Kollégium lelkész főigazgatóját. Köszöntöm Bodorikné Aszódi Ágnest, Ági nénit, a Mezőtúri Református Kollégium általános iskolájának igazgató helyettesét. Köszöntöm a presbitérium jelenlévő tagjait, akik elfogadták a meghívásunkat. És természetesen nagy szeretettel és tisztelettel köszöntöm kollégáimat, szülőket, rokonokat, testvéreket, ismerősöket, a jelenlévő diákokat, akik eljöttek megnézni társaikat, és azokat az öreg diákokat is, akik megtisztelték rendezvényünket jelenlétükkel. Még egyetlen dolgot szeretnék itt az elején elmondani, mielőtt mindent elfelejtek. Minden támogatást nagyon-nagyon köszönünk, mind a vezetőségtől, mind a kedves szülőktől, és itt kérek elnézést a 100 harcosok szüleitől, majd látni fogják, hogy az ő gyerekük miért ment mindig koszosan haza a próbáról. Köszönjük a kollégák és a diák önkormányzat támogatását. Szeretném kiemelni Sebestyén Antal kollégám munkáját, akinek segítségével a gyerekek elkészítették a vikinghajó orrot, és természetesen köszöntöm Juhászné Tóth Magdolnát is, aki a színfalak mögött fogja rendezni a gyerekeket. És most nagy tapsot kérünk. És hát végül, de nem utolsó sorban szeretnék köszönetet mondani annak a kollégámnak, aki végigcsinálta velem ezt a jó 2 hónapot, Gyurkó László táncpedagógusnak, aki most nem tud felállni, mert be van építve. Ő készítette a koreográfiát, vágta a zenei anyagot, és nem is szaporítom tovább a szót, a színpadra szólítom az első rész szereplőit. Amíg a gyerekek elfoglalják a helyüket, addig szeretném elmondani, hogy az idei angolestünk egy picikét más, mint az eddigiek. Idén az 5 felső tagozatos osztályból válogattuk a gyerekeket, vagy jelentkeztek a gyerekek a műsorra, és a műsor 3 részből áll. Nem kell megijedni az első rész végén, ez a leghosszabb, jó? Tehát a másik 2 rövidebb. Általában az emberek itt Magyarországon keveset tudnak a brit történelemről. Persze az általános dolgokat, a híres embereket tudják, azt is tudják, hogy hát a franciákkal rendszeresen háborúztak, meg volt valami balhé a spanyolokkal is. Mi sokkal korábbra megyünk vissza a kezdetekhez, és a műsor első részében először is látjuk, hogy az Egyesült Királyság 4 országból áll, és az őslakosokkal indítjuk a történelem leckét. A brit őslakosok éldegéltek a maguk csendességében, halásztak, vadásztak, gyűjtögettek, még nem egyszer megérkeztek a kelták. A kelták technikailag sokkal fejlettebbek voltak, és az ő papjaik voltak a druidák, akik bár írni, olvasni nem tudtak, fantasztikus memóriával rendelkeztek. A kelták sem úszták meg a római birodalomnak a terjeszkedését, megérkeztek a rómaiak, de csak Dél-Angliát tudták elfoglalni, magát a szigeteket teljességében sohasem. A római invázió mégis nagyon fontos volt, mert ők hozták el az írás és az olvasás tudományát a szigetekre. A római invázió után megérkeztek a szászok.
3 hullámban támadtak, ezek egyike volt az angol szász ág. A szászokat követték az új kemény harcosok, a vikingek. A vikingeket pedig a normannok. 1066 egy nagyon fontos évszám a britek életében. 1066 óta, hódító Vilmos óta, hódító nem lépett Britannia földjére. Ezek voltak tehát a korai középkorig tartó visszatekintés részletei. Az első rész végén pedig láthatjuk, hogyan egyesül Anglia és Wales, aztán hogyan csatlakozik hozzájuk Skócia, és végül mi történik, amikor megtámadják Írországot, és Írország ketté szakad. Az északi rész csatlakozik az Egyesült Királysághoz, míg a déli rész szabad ír köztársaság marad. Köszönöm a figyelmet! There are 4 countries in the United Kingdom: England, Wales, Scotland, and Northern Ireland. The United Kingdom is a constitutional monarchy, parliamentary democracy with a queen and the parliament. At the very beginning, Britain was peopled by small groups of hunters, gatherers, and fishers. Later, settlers arrived in waves.
advanced and very good farmers. They lived in tribes. The Celtic priests, the Druids, couldn't read or write, but they memorized all the necessary knowledge. The Roman invasion started in the 1st century before Christ, but they could conquer south of England only in Anno Domini 33. The Romans brought the skills of reading and writing to Britain. After that Rome had pulled its last soldiers out of Britain, new powerful invaders, the Saxons came for Germany. Hardly anything is left Celtic language or culture. However, the strength of Anglo-Saxon culture is obvious even today. The region settled by the Anglo-Saxons became unified as the Kingdom of England in the 10th century.
At the end of the 8th century, new raiders came from Norway and Denmark. They were the Vikings. By 865, it was clear that Anglo-Saxon kings couldn't keep them out, so King Alfred made a treaty with the Vikings in 878. In 1066, the Normans invaded England and large part of Wales, much of Ireland, and settled in Scotland, bringing to each country feudalism and Norman French culture. The union between England and Wales began in 1284 and formalized in 1776.
England and Scotland agreed to join in 1707. Another act of union was accepted in 1801, which created the United Kingdom of Great Britain and Ireland. The rise of Irish nationalism led to the partition of the island. The Irish Free State became independent in 1922, while Northern Ireland remained part of the United Kingdom. Ez volt tehát a történelmi visszatekintő, most pedig következzen a második rész. A második rész szereplőit kérem a színpadra. A következő pár percben azt fogják nekünk bemutatni a szereplők, hogy melyik országnak ki a védőszentje, illetve mi a nemzeti szimbóluma. Each country in Britain has its own patron saint and floral emblem. St. George is the patron saint of England. The national flower of England is the rose. The flower has been adopted as England's emblem since the time of the Wars of the Roses, Civil Wars 1455 to 1485, between the Royal House of Lancaster, whose emblem was a red rose, and the Royal House of York, whose emblem was a white rose.
St. Andrew is the patron saint of Scotland. The national flower of Scotland is the thistle, a prickly purple flower which was first used in the 15th century as a symbol of defense. The Scottish bluebell is also seen as the flower of Scotland. St. David is the patron saint of Wales. The national flower of Wales is the daffodil, which is traditionally worn on St. David's Day. The vegetable called leek is also considered to be a traditional emblem of Wales. There are many explanations of how the leek came to be adopted as the national flower of Wales. One is that St. David advised the Welsh on the eve of battle with the Saxons to wear leeks in their caps to distinguish friend from foe. St. Patrick is the patron saint of Northern Ireland. The national emblem of Northern Ireland is the shamrock, a three-leaf plant similar to clover. An Irish tale tells of how Patrick used the three-leaf shamrock to explain the Trinity. He used it in his sermons to represent how the Father, the Son, and the Holy Spirit could all exist as separate elements of the same entity. His followers adapted to wearing a costume on his feast day. Azt már megszokhattuk, hogy nincs angolest humor nélkül, és hát a brit humor nekem a kedvencem. A harmadik részben 4 rövid jelenetet fogunk látni, és én most előre lelövöm a poént azok kedvéért, akik nem beszélnek annyira angolul, és kérném a harmadik rész szereplőit, hogy jöjjenek színpadra. Hát az első jelenetnél rögtön 2 komoly problémába ütköztünk. Az első jelenet arról szól, hogy egy walesi birkapásztor békésen legelteti a birkáit, és ezek a birkák bizony belepisilnek a folyóba. És aztán megjelenik egy ember, aki elkezd inni a folyóból. A walesi pedig walesiül kiabál neki, hogy ne így áll, hát be van szennyezve a víz. Az ember sajnos egy szót nem ért belőle, és mondja neki angolul, hogy hát jó ember, nem tudnál valami értelmes nyelven beszélni, mondjuk angolul? És akkor jön rá a walesi, hogy hoppá, egy angollal van dolga, és hát a poént mégsem lövöm le, szerintem meg lehet érteni, jó? Ha valaki az elején nem érti, hogy mit kiabál a walesi, az nem véletlen, mert nem angolul mondja, jó? A másik probléma az volt, hogy hogyan oldjuk meg azt a bizonyos aktust, vagy akciót, és most kérek elnézést Tóth István volt állattenyésztés tanáromtól. Tudom, hogy nem így pisil a birka, de muszáj volt valahogy színpadra vinni. A második jelenetben azt látjuk, ahogy egy angol, egy ír és egy skót részt vesz egy közvéleménykutatásban, amelyről a teaivási szokásaikról kérdeznek. És hát az angol természetesen nagyképűen mondja, hogy ő mindig a bal kezével keveri meg a teáját. A skót mindig a jobb kezével keveri meg a teáját, és hogy mit mond az ír, azt majd látni fogjuk. A harmadik jelenet az írekről szól, Szent Patrik napján vagyunk, és
Egy ír lány és egy skót lány találkozik. A skót nem igazán kedveli ezt az ünnepet, meg hogy őt puszilgassák Szent Patrik napja alkalmából, és megjelenik egy angol fiú, hát akinek úgy bocsánat, nem angol fiú, hanem walesi fiú, akinek megtetszik a skót lány. Igen ám, de ennek a fiúnak van egy barátnője, és hát a végén kiderül, mert megállapítják az írek, az ír és a skót lány, hogy hát ez bizony nagyon angol, mert rögtön rendet teremt. Az utolsó jelenetünkben idegen földön esnek fogságba ír, angol, walesi és skót katonáink. És hát az idegen parancsnok közli velük, hogy már pedig most benneteket ki fogunk végezni. De előtte lehet egy utolsó kívánságotok. Hát mit kér az angol? Természetesen ő még szeretné utoljára hallani a God Save the Queen, ugye, ami a brit nemzeti himnusz. Természetesen az ír is egy csodálatos ír balladát szeretne hallani, a walesi is, és hát, hogy mit szeretne a skót, azt pedig fogjuk majd látni. Ezt követően pedig kövessük a konferenciának az utasítását. Shuffling, shuffling, shuffling down, rambling, scrambling, heading for town, hustling, bustling, buzzing around, happily waiting at the station. Look at that train number 709, it's a huffing and puffing and coming on time. Who do you think's about to ride? The band they call the Dixieland Five. Ba, ba. A farmer was tending his flock one day when he saw a man drinking from the stream. Realizing the danger, he shouted over to the man. Bide över domaren i kövi! Finally the farmer went right up to the man and the stream and said again, Domaren i kövi! Bide över! I'm dreadfully sorry, my good man. I can't understand a word you say, dear boy. Can't you speak English? Oh, I see. I was just saying, if you use both hands, you can get more in. Shuffling, shuffling, shuffling down, rambling, scrambling, heading for town, hustling, bustling, buzzing around, happily waiting at the station. Look at that train number 709, it's a huffing and puffing and coming on time. Who do you think's about to ride? The band they call the Dixieland Five. An Englishman, an Irishman, and a Scotsman were taking part in a survey about tea drinking habits. I always stir my tea with my left hand. I always stir my tea with my right hand. How about you? Oh, me! I always use a spoon. Shuffling, shuffling, shuffling down, rambling, scrambling, heading for town, hustling, bustling, buzzing around, happily waiting at the station. Look at that train number 709, it's a huffing and puffing and coming on time. Who do you think's about to ride? The band they call the Dixieland Five. La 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 la, they're gonna play that Buzz Red Ramble tune. You've never heard it play. Join in the big parade. All together now, 1 and 2. Join the happy frog. Feel the beat of that ramble and scramble and Buzz Red Ramble. I hate St. Patrick's Day. Why?
Oh, the stupid shirts with the green beard. So disgusting. It makes a mockery of the true meaning of the holiday. What is the true meaning of St. Patrick's Day? What do you think? Hey, ladies! How are you? This was St. Patrick's Day. I'm Irish. Does that mean I should kiss you? And what about you? Don't kiss me, I'm Scottish. That's funny! So, you don't want me to kiss you? No! What are you doing? What? Me? Nothing. I saw the way you were looking at her. No, I just need a pencil. Get out of here! Get out now! I'm sorry. English. She's definitely English. Shuffling down, rambling, scrambling, head for town, hustling, buzzing around, happily waiting at the station. Look at train number 709, it's hopping and popping and coming on time. Who do you think's about to ride? An Englishman, Irishman, Welshman, Scotsman, were captured while fighting in a far-off foreign land. We're going to line you up in front of a firing squad and shoot you all in turn. But first, you each can make a final wish. I'd like to hear God Save the Queen just one more time to remind me of the old country. I'd like to hear Danny Boy just one more time to remind me of the old country. I'd like to hear Man of Harlech just one more time to remind me of the old country. I like to be shot first! Shuffling down, rambling, scrambling, head for town, hustling, buzzing around, happily waiting at the station. Look at train number 709, it's hopping and coming on time. Who do you think's about to ride? The band they call the Dixieland Ride. Ladies and gentlemen, the national anthem of the UK. Stand up, please. God save our gracious Queen, long live our noble Queen, God save the Queen. Send her victorious, happy and glorious, long to reign over us. God save the
Kedves gyerekek, kedves vendégeink, úgy gondolom, hogy nagy-nagy köszönet illeti angol tanár kollégámat, Ácsné Tóth Krisztinát, ezért a csodálatos délutánért. Én úgy gondolom, valamennyien jól szórakoztunk, nagyon-nagyon sok munka előzte, meg ez látható. Volt az előadáson, nagyon kidolgozott volt, nagy-nagy örömet szereztetek nekünk, gyerekek. Nagyon ötletesek voltatok, és igazán szívet, lelket melengető volt benneteket nézni. Köszönjük nektek, és köszönjük Kriszti néninek. Mihalina László főigazgató úr szeretné egy csokorvirággal megköszönni. És szeretném én is a gratulációmat kifejezni minden kedves diáknak. Nagyon örülök, hogy ilyen színvonalas produkciókat mutattatok be. Gratulálok ahhoz is, hogy nagyon jól tudtátok a nyelvet. Nem utolsó dolog egy angolesten, hogy nagyon szépen beszéltek angolul, és elsősorban Kriszti nénit illeti a dicséret, hiszen ő tanít benneteket évek óta, és gratulálok ahhoz, hogy mindezt nem csak szépen mondtátok el ékes angolsággal, hanem humorosan is adtátok elő. És megörvendeztettetek bennünket, és tényleg néhány örömteli pillanatot szereztetek ezen az estén nekünk. Nagyon köszönöm, és most pedig gratulálok először Kriszti néninek, aki nagyon sok energiát fektetett bele az elmúlt hónapokban, és nagyon köszönöm a felkészítő munkáját, azt, hogy ennyire nagy odaadással próbálta meg felkészíteni a gyerekeket, és mindig is az angol nyelv szeretete vezérelte, én látom rajta, és amikor előadja az elején mindig, hiszen évek óta halljuk az angolesteknek a bevezető konferencié részét, Kriszti néninek mindig árad a szavaiból az a szeretet, amely az angol nyelv iránt őt mindig is vezérelte. Gratulálunk Kriszti néninek a felkészítő munkájához. Azt hiszem, Kriszti néni nevében is megköszönöm, és érezhető a ti szeretetetek nem csak az angol nyelv, hanem Kriszti néni iránt is. Szeretnénk azonban másoknak is megköszönni ezt a délutánt, akik a háttérből segítettek technikailag, hogy minden jól menjen és ékesen sikerüljön. Először is szeretném megköszönni Gyurko László kollégámnak, aki itt most beszorulva ül az első sorban, és nem tud kijönni. És akkor, aki még inkább háttérben volt, Magdi néni, gyere elő! Köszönjük szépen Magdi néninek is a munkáját! Én köszönöm, hogy együtt dolgozhattunk, és megértük ezt a napot. Jövőre veletek ugyanitt, kb. Ekkor. A 8-osok meg remélem, hogy eljönnek megnézni bennünket. Jó? Köszönöm szépen, sziasztok! Goodbye everybody! See you tomorrow! Bye bye!